Hogy ez vicces. Majd felhívlak, jó, visszahívlak. Majd visszahívlak. Övé. Tehát most. Igen. Jó, szép. Én is itt vagyok. Na. Erre nézzél már. Merre? Ja. Úgy nézel ki, mint egy emós. Na most aztán. Jó, ezzel a hajjal azért nem csoda, szóval az a laptop is fönn van, itt van lenne a wifi. Ugye, most nem kell megmutatni, elhiszük. Na, ott van a wifi-nk, tanul. És én meg föl vagyok rákötve rendes kábelnak. Az van fönn még egy csaj is, az ott emesenezik, tiszta lamparti, ami itt folyik. Na jó, szóval, amikor a viccet félretéve, szóval nem késik semmit a térs hangja. Max egy másodpercet, de úgy, hogy egymás mellett vagyunk. Nem, egy másodpercet azért nem késik. Ez király. Felett.